Miért vagyunk mégis elhagyott helyek? A célunk messze visz, de Hol mégis. vagy-e és miért? Sokadik űrtyúk fesztiválunk. Szerintem 2020-ban űrtyúk fesztiválon volt az egyik majdnem Gecó és a Fa. Akkor az Aurórában volt, és akkor nagyon rá voltam kattanva erre a Most élsz című dalra, de akkor még nem volt ütemenként fölcserélve a szövege, mint ahogy most van, csak azt most nem játszottuk, hanem csak így ez volt a mániám akkoriban, hogy azt énekeljük, és az endei szülinapom alkalmából megtanulta az Andival. Én meg akartam tőlük kérni, hogy tanulják már meg, és ez egy két kérés így összefonódott, és akkor már megírtuk Endivel az első Gecó és a Fa dalt, az meg az Énon Paradoxonnak, amit viszont most is játszottunk, azt egy eltés analízis kurzusra írtuk, amit én tartottam, 500 embernek elő is adtuk. Az volt végül is az első Gecó és a Fa koncert, de ez nem sokkal a 2020-as űrtyúk fesztivál előtt volt. És akkor ott ezen a Pávon Nurmi koncerten vendégként énekeltem velük a Most élsz, még az eredeti Máté Péteres verzióban, meg az Énon Paradoxonokat. Szóval ez még valószínűleg nem számít annak, 21-ben nem volt űrtyúk, 22-ben, 23, 24-ben, 25-ben, 26. Azt tartom ám, a lelkem tart, amit egy színes repkezár. A múlt tündérmesély sosem múlnak már, elszállok hát barátaim, folytatni Végül is akkor lehet, hogy nem is tudod, hogy hanyadik Gecó és a Fa koncerteden voltál most itt jelen? Az valószínű. Endre? Fiolennek egy időben még írnoka volt, mert ő számolta, hogy hány Gecó és a Fa koncerten volt, és mindig mondta nekünk, Azt és is, hogy hányan nem. hogy hanyadikon. Azt is tudja, hogy hányan nem. Ja, azt lehet, hogy nem. És ő volt az egyetlen, aki saját magának csinált Gecó és a Fa pólót, amin mi vagyunk vele lefényképezve. Igen. Mennyit fizettetek ezért a pólóért? Hát ez megfizethetetlen. Igen. Ez a Karfiol nyitott szíve. Sokat dolgoztunk érte, hogy így legyen. A Karfiolon mondjuk kellett dolgozni, igen. Hogy Ma például elég jó. Csak tördimenziós. De én nyersen is szeretem, te szereted nyersen a Karfiol? Én nem szeretem a tördimenziós zöldségeket. Ja, Ilyen címmel vannak velem interjúk interneten. vannak nem tört dimenziós zöldségek? Vagy azok ilyen fraktál szerkezetűek, azokat én nem szeretem. Melyik, ami nem ilyen? A répa. Például. Borsó. Amik igazi háromdimenziósak, amik kitöltik azt a teret, amiben vannak. Nem ilyen tufa szerkezetűen, ilyen szerteágazóan, ilyen... Még átvezetjük a túltolom, megküzdöm magammal és folytatom, mert folytatni kell, folytatni kell! Hogy találkoztatok ezzel a fesztivállal? Ez jó kérdés, mert ez a Hogy fesztivál... találkoztunk ezzel a fesztivállal? A Gergő, ez a fesztivál. És mindig nagyon kicseszik a Gecó és a Fával, de valamikor a Fával külön is kiszokott cseszni a szervezőség, mert hogy... Ja, hogy tényleg múlt évben a Zsoltival játszottunk ott Gecikésön 2-kor ilyen kortárs komolyzenei műveket, az emberek már így, aki itt maradt, az se volt semmilyen szinten józan. Kortárs komolyzenét játszottunk. Képzeld el, aki És oda ezért nem... Aki mégis bulizott. Aki nem behányt oda, csak így szétlocsolta az ott Szétlocsolta. rezervátumot, mert nagyon részeg volt. Ő most a 3 holló szervezője az egésznek a Rebeka. Szóval így cserélődnek a posztok. Aki az egyik Hát valaki évben... heroikus, de Amúgy múlt évben a ettől is Gergőnek jó a fesztivál, hogy egy aki egész ezt... testes csirkejelmezt vettem ajándékba. Így van, és azt használtam is a abba gyerekekre a promó videóba, az van. Hát Amúgy meg ez igaz. és abba kezdte, csak nagyon meleg Én volt. nagyon meleg volt benne. Akkor kaptál szívinfarktust. Akkor is. De hogy, na szóval, hogy az van, hogy a Gecó és a Fa, az nagyon jól működik akusztikusan is. És hogy próbálok sakkozgatni vele, hogy minél több zenekar beférjen, de a sajátjaimat meg nagyon szeretném ezen a fesztiválon fölléptetni. Alapvetően azért csinált magának fesztivált, hogy ő énekelhessen. Tehát, Igen, csak akkoriban nekem csak a halálorgazmus volt, így kész egy helyet vett el a zenekarokból, de azóta meg így egyre több van, vagy hát mostanában sok van, és tavaly például az volt a baj, hogy a régiek közül is újra alakultak, meg a barátnőm is úgy döntött, hogy úgy lehet kezelni az én ilyen életszituációimat, hogy ő is csinál velem egy zenekart, a gyerek extrákkal, és mindegy, szóval
amióta ez a szitu, Minden hogy... konfliktusodat együttesekben vezeted le. Igen. Amúgy igen, kevés. Hogy Gecó és a fa is van, meg Kronó is. Ha az Ágoston Béla is ugyanígy csinálja, akkor neki mennyi ilyen konfliktusa lehet, nem? Hogy azt hiszem, bekerült a Guinness-be, majdnem bekerült. Biztos hogy sok van neki. a Guinnessbe, hogy a legtöbb és neked együttes. te meg eleve De nem, azokkal de csinálod ő a alapította. konfliktusaidat. Tulipán és virágcsokor, lássál csodát s engem. Isten tudja, ki vagyok én, vársz rám, de te nem látsz. Isten tudja, ki vagyok. Meg tudod nevezni, hogy hány zenekara van neki jelenleg most? Kinek? Nem. Nem. Mert ezek mind szúnyadóak. Tehát, hogy egyik se szűnt meg, hogy akármelyik így egyszer csak. De a szúnyadóból, Ilyen ha ezek érnek rá, akkor a nonett az így életre kerül. lehet ilyet mondani, hogy tudod, hogy hány ilyen zenekar van? Nem tudom, hogy mi volt az a szám, amivel... Tippelnél egyet? Nem. Én azt tudom, hogy Ferdinek Szerintem tavaly elmentünk márciusban itt 14 irányba. ilyen zenekara volt, annyi lépett fel a Ferdi Festen. Úristen. Ja, igen. És Az egy hosszú fesztivál igen. lehetett. De már nekem is van vagy 6-7 ilyesmi szerintem. És nem mindegy. Ebben mérünk valamit? Vagy ennek van, ezt át lehet váltani valamire? Na, Ez azt ilyen akartam. faszméret kompenzáció, vagy ez... Hogy ez melyik, Fasz. hogy melyik standard ilyen... Hány zenekarba játszol te, Gergő? Nem tudom. Akkor ehhez képest mennyiben a Ferdi? Ő 14-ben játszott tavaly márciusban, de lehet, hogy idén már... Nem mindegy. Ezek bonyolult. Azt akartam csak mondani, hogy a Gecó és a fát mindig betettem ilyen offline rezervátumba, meg ilyen akusztikusba, űrtyúkon, vagy hogy ilyen délutáni műsorba, mert hogy be lehet, és akkor és hogy több zenekar beférjen a rendes koncertsávba. És akkor Endrével beszéltük, hogy hát amúgy mi nem egy előzenekar vagyunk, meg nem egy fölszopó hogy akkor ezt lehetne másképp, és tavaly úgy gondoltam ezt kompenzálni, hogy neki egy másik ilyen szúnyadó formációját, a Bartek Zsolttal betettem utolsónak. Na, az is az Nem offline... szúnyadó, éledő. Éledő zenekar. Igen, még ott most indul be. Ne veszünk el a részletekben. Szúnyadó. És akkor is jöttek le, és akkor látták, hogy állati nagy csúszás volt. Nem nagy, csak ilyen érzékeny műsorszerkezet mellett már az is nagy. Hát de 2 óra csúszás volt, vagy mennyi? Az semmi. Aztán 2 óra volt. Az nem nagy. Teljesen lehetetlen helyzet, és azt hitték, hogy ebből nem lesz semmi, és olyan csodálatos lezáró élmény volt ott. És most meg azt gondoltam, hogy most akkor kipróbáltuk, hogy jól működik. Idén betettem a Madám Bandet is ugye tegnapra, meg már a Gecó és a fát, hogy mindkettő jó lett. Mindkettő nagyon jó lett szerintem. De ez elég feszkós, így jövőre betesszük a fesztivál közepére a Gecó és a fát. Szerintem. Rezonálnak a szerek, interferálnak a szerek, azok nem jót jelentenek. Interferálnak a szerek, azok nem jót jelentenek. Rezonálnak a szerek, rezonálnak a szerek, addig hergázol, hogy meghalsz. Köszi. De már még van egy kérdés. Még maradj egy kérdés rendre. Majd továbbadom. Megkeresem a ruháimat. És most már úgy érzem, hogy átléptünk abba a dátumba, ami a te születésnapoddal párhuzamban van, úgyhogy nagyon boldog születésnapot kívánok. 38 éves lettem. Köszönöm, hogy itt vagytok velem.